Sziasztok! Eltelt újabb 2 év, és azt jelenti, hogy már sokan írtak is, hogy mikor lesz újra mozi 1-es videó. Nos, most. Ez még rímelt is. Ahogy írtam, a legutóbbi videó végén egy újabb mozi 1 dobozom van, mert a régi egyszerűen már nem fértek el a jegyek benne. Úgyhogy egyszer rendeltem egy napos oldal, hát ilyen pakkot, amiben igazából csak a DVD volt, meg egy póló, de adtak hozzá egy ilyen indokolatlanul nagy dobozt, úgyhogy hát éltem a lehetőséggel, úgyhogy ebbe van mostantól a mozi egy gyűjteményem. Legutóbb ugyebár a Csepivel hagytuk abba, és ez szinte egész pontosan 2 évvel ezelőtti időpont a Csepi mozi egyén. Úgyhogy akkor folytatom, ami a Csepi után következett. És ez, hogy is van, így ez a pak, ez a 2015-ös pak, ez a 2016-os, és ez az idei, na de szép sorjában. Nos, tehát akkor 2015-ben voltunk, megnéztem a Csepit, megnéztem már az Oscar filmeket, úgyhogy következhettek a limonádék. Most nem tudom 100%-osan, hogy tényleg sorrendben vannak-e időileg, mert ahogy lenni szokott, ha a nő takarít otthon, akkor történnek furcsa dolgok, úgyhogy ebben a dobozban a jegyek egyszerűen teljesen össze-vissza voltak, úgyhogy nagyjából próbáltam időrendbe rakni, nem tudom, hogy sikerült-e, túl sok időt nem akartam elpocsékolni vele, úgyhogy nézzük meg, mit néztem. Ah! Sóna Bárány! Kérem szépen, ez volt nekem 2015-ben a legjobb film. Mai napig szerintem szenzáció. Sóna Báránynak nagy rajongója vagyok, de ez a mozifilm, ez mindennek a csúcsa volt. Minden irónia nélkül nálam tényleg az év legjobb filmje, azzal a morcos kutyával szerintem meg az utóbbi évtized egyik legjobb poénját láthattuk. Mai napig belefutni az avatárokba, úgyhogy igen, Sóna Bárány mindenképp érdemes megnézni. Fácángyilkosok. Nos, ez a Puskin moziban a Mephisto teremben van. Azt hiszem ebben a pillanatban voltam ott legelőször, és tudni kell, ilyet ritkán látni, hogy helyfoglalás érkezési sorrendben. Nos, ez úgy néz ki, hogy van kb. 10-akárhány hely, és tényleg két sor van mondhatni, de nincs nagy emelkedő, ha előtted ül valaki, akkor jó eséllyel semmit nem látsz a vászonból, ami így veled egy szinten van. Voltam még párszor ebben a teremben, majd erről biztos mesélek még, nagyon érdekes. Olcsóbb is a jegy. Tehát ezt tényleg úgy kell elképzelni, nem mint moziterem, hanem mint egy ilyen házi kivetítő. A film az jó volt azért. No, 71. Ez a Titanic Fesztiválon volt, az Uránia moziban. Érdekelt ez a film, jókat hallottam erről az ír filmről, és ebben az volt különleges ebben az előadásban, ugyebár, hogy filmfesztivál, nem volt semmiféle felirat, eredeti nyelven ment, és lehetett kérni ugyanakkor ilyen szinkron tolmácsot. Nos, én azt mondtam, nekem nem kell, nézem így eredetibe. Hát azt a rohadt. Tehát ezek az írek tudnak úgy beszélni, hogy tényleg helyenként fogalma se volt, mit beszélnek. Nagyon-nagyon durva, hát akcentus, nem tudom, lehet ezt akcentusnak nevezni, de nem volt könnyű megérteni őket. Főleg volt egy kisgyerek, ezt azt hiszem a podcastben is mondtam annak idején. Tényleg fogalma nem volt néha, mit mond. Belehallgattam néha-néha a szinkron tolmácsolásba, mert a Freddiné igénybe vett egy olyat, hát nem mindig tudta követni a tempót szerencsétlen, de hát muris, ja. 1100 forintért egy teljesen jó kaland volt. A 44. gyermek, azt hiszem lehetséges, hogy ekkor voltam először ott a bámba. Könnyen lehet. Azóta jó pár szó voltam még. Tom Hardy, Noomi Rapace film. Érdekesnek tűnt, a film sajnos nem tudta teljesen azt nyújtani, amit vártam tőle. A mozi meg egyébként hangulatos. Mad Max, a haragútja, yeah, erről
Így. Nem, erről nem kell mit mondani, filmtörténelem. Utóbbi idők egyik, nem tudom, utóbbi évtized egyik legjobb akciófilmje. Fantasztikus. Van valami furcsa és megmagyarázhatatlan. Ez a film, amit biztos nem akartam megnézni, de engem is elért a száj propagandája, és mondtam, csak megnézem ezt a filmet, és milyen jól tettem, mert nagyon kellemes film. Azóta meg is vettem DVD-n, úgyhogy mindenképp ajánlom megnézésre. A közönség kedvenc. Saul fiát megnéztem premier előtt, dugig volt a terem az Uránia nagy termében. Ez csak azért egy ilyen nyomtatott, mert jegyet kellett foglalni. Nem csak így lehetett jegyhez jutni, nem lehetett foglalni, vagy akármi, hanem csak előre megvenni. Ja, hát Oscar-díjas film, szerintem egy nagyon jó kis film, de hát ja, nem is akarok erre a filmre beszélni, megint ellepnek olyan kommentárok, amikre nem voltam túl büszke annak idején. Jurassic World. Hát ez a film, ami sok embernél ilyen nosztalgikus érzelmeket váltott ki, bennem inkább a csalódottságot, meg a lehet mondani a dűt. Igen, kicsit dühös is voltam. Nekem nagyon nem tetszett ez a film. Egy nagyon olcsó próbálkozás volt, hogy valami megszokottat lenyomjanak az ember torkán, úgyhogy újnak álcázzák. Teljesen logikátlan volt az egész. Nekem nagy csalódás. Valami követ. Na ez is a szájpropaganda miatt lett megnézve, hogy úristen, ez az a másfajta féle horrorfilm. Tény, hogy van benne pár érdekes jelenet, pár emlékezetes jelenet. Gondolok itt például arra, hogy ott a háttérben mindig valaki közeledik, anélkül, hogy nagyobb tudomás venne róla a kamera, ennek ellenére roppant fontos az, amit látunk, de a film szerintem baromira nem logikus, és az a fajta film, ahol így nekem elrontja a filmélményt egy kicsit, hogyha olyanokról nem vesz filmtudomást, amiről én, és szerintem kikezdhetetlen a logikám ebben az esetben, hogy például hogy lehetett volna megúszni élve ezt a történetet. Még nagyon hülyén reagáltak a karakterek. Akit érdekel a teóriám, hogy mire utaltam az előbb, hallgassa meg a filmbarátokat, keressen rá, ott gyönyörűen elmondtam. Agymanók, nagyon emlékezetes Pixar film, bár annyira nem tetszett, mint a nagy többség, ennek ellenére teljesen jó volt. Egy nagyon érdekes alapötlet, a történet az kicsit gyengus volt szerintem, de baromi kreatív ötletek voltak benne. Úgyhogy, aki még nem látta, mindenképp nézze meg. Terminátor, Genesis. Hát én nagy Terminátor rajongó vagyok. Hármat is szeretem. A négyet is helyén tudom kezelni. Olyan, nem vagyok túl szigorú vele. Vártam ezt a filmet. Sok jót nem vártam tőle. Szerintem rettenetes előzetese is volt. És bár azt mondom, hogy nem volt olyan gáz, mint amilyennek vártam, és amilyen lehetett volna. Azért nem volt egy nagy durranás, valljuk be őszintén. Sajnos. Who Am I? Egy német hacker film, nagyon emlékezetes jelenetekkel, nagyon jó slusszpoénnal, hozzá kell tenni. Aki nem látta, nézze meg. Kicsit olyan, mint a Mr. Robot, csak szerintem jobb. Tök jó film. Pixel. Holy shit, ezt miért néztem meg? Nos, engem érdekelt az ötlet. És igen, befizettem egy Adam Sandler filmet. Egy filmre nem gyakran fordul elő. Ahhoz képest szerintem nem olyan baromi gáz, mint ahogy sokan mondták, de tény, egyszer megnéztem, annak elment, nem voltam túl dühös a film után. Ja, tipikus egyszer nézhető baromság. Aki ezt beszél a föld, én mint Russell Crowe rajongó mindenképp meg akartam nézni. Egy teljesen átlagos dráma. Igazából nem fájt ez senkinek, hogy megnéztem, de azért Russell szerintem fog ennél még jobbat is rendezni. Sinister 2, az első Sinister, az ugyebár egy szerintem rettentő, félelmetes horrorfilm, ennyit még soha nem rettegtem moziban.
Hát a második az annyira nem jó, mint az első, milyen meglepő. Ugyanakkor azt azért el kell ismerni, a filmkészítők próbálkoztak valami újfajta megközelítésre. Tehát nem az elsőt próbálták egy az egybe lekopizni, hanem egy újfajta történetet akartak elmesélni, és ezt díjazom, de ennek ellenére azért nem volt egy se nem túl félelmetes, se nem túl jó film. Az Eichmann Show. Nos, ez egy bírósági dráma, az Eichmann perről, pontosabban nem is magáról a perről elsősorban, hanem annak a közvetítéséről. Úgyhogy mondhatni, egy ilyen tévéstábnak a munkáját láthatjuk, eredeti felvételekkel vegyítve. Egy jó film volt igazából, vannak benne nagyon gyomorforgató archív felvételek, azokat én örültem volna, ha nem látom, mert én nem bírom az ilyet. De hát igazából egy tévéfilm ezt látni is rajta, de jó, érdekes film volt. Az Ajándék, na ez a film, amiről a podcastben beszéltek rá a srácok, hogy mindenképp nézd meg, és milyen jól tettem, azt a rohadt, de jó film volt. Egy igazi, izgalmas thriller, sajnálom, hogy nem kapott olyan publicitás, mint amilyet érdemelt volna. Vakációfilmek, filmekkel jól állok, igazából szeretem őket, szerintem legjobb a karácsonyos, de úgy érdekelt ez a új megközelítés, és szerintem tök jó volt. Voltak benne jobb poénok, voltak benne kevésbé jók, de összességében szerintem nevettem annyit, hogy azt tudja mondani, hogy megérte a filmárát. Ja, mit mondjak, még nagyon jó az intrója a filmnek, azzal a montázsal, illetve az a kocsi. A kocsi a vakációból szenzációs. Világ legjobb kocsija. Az Útvesztő 2, hát ez nem volt egy túl nagy durranás. Az elsőről annó meséltem, hogy Debrecenben láttuk, mondhatni véletlenül, és teljesen jó el voltunk vele, gondoltuk, akkor nézzük meg a másodikat. Hát ez már kicsit szenvedősebb volt. Mentő expedíció. Hát erről mit lehet mondani, hogy még senki nem mondott el 50-szer. Egy teljesen jó film, de helyén kell kezelni szerintem. Nem tudtam teljesen azt az eufóriát megérteni, amit kapott. Által könyvként jobb. Nos, igen, utána... Aha, jó van, egyik moziból mentem át a másikba, hogy megnézhessem a Viktóriát. Most ez a német film, ami teljesen vágatlan, tehát konkrétan nincs benne egy snit sem. A megvalósítás az pazar, tehát tényleg embertelen munkát öltek bele abba, hogy akár csak a fény jó legyen. A történet az ugyanakkor kicsit instabil, tehát ott nem tudom, történetet többet lehetett volna mit kezdeni, kicsit nagyon elborult ott a dramaturgia. Tehát a Victoria lány olyanokat csinált, amiről bűnös élben nem hiszem, hogy bárki csinált volna. Kötéltánc, nos, ez a film, amit a podcast miatt néztem meg gyakorlatilag, mert mondogatták, hogy Oscar esélyes, hát akkor készüljek előre októberben. Jó, hát nekem ez a film nagyon nem tetszett. Roppant unszimpatikus társaság volt látható egész végig. Ugyanakkor aztán, ahogy jött a mélyütés, és azt a rohadt 2015 egyik legjobb filmje volt szerintem. Én nagyon imádtam. Ja, filmünnepen néztem. Nagyon jó film. Jake Gyllenhaal fantasztikus benne. Ja. Nézzétek el mindenképp. Aztán Sicario. Villeneuve-nek a szerintem a legjobb filmje eddig. Azzal emlékezetes, hogy nem akart minden áron emlékezetes lenni, szerintem. Tehát a végét szerintem sok más rendező elszúrta volna, még valahogy megpróbálta volna feldobni valami műfordulata, vagy akármi, és ő egy visszafogott móddal, vagy befejezéssel vetett véget a filmnek, és szerintem pont ettől lett olyan jó. Illetve elképesztően izgalmas vizuális részek vannak benne. Például a
ott a naplementés rész, vagy a barlangos rész, ott a rajtaütés, vagy hát a mexikói rész, hát az, ami fantasztikus volt, amikor átmennek Mexikóba a konvojjal. Nos, megint itt voltam a Puskin második emeletén, most az Annie Hall teremben, ugyanaz a kategória, mint a múltkor, gyakorlatilag egy teremben vagyunk mindenféle mozítható székkel. Most erről a filmről jókat hallottam egy más podcastben, tűrhető volt a film, nekem annyira nem tetszett, mint annak, aki ajánlotta, de amiért ez a mozi vetítés emlékezetes volt nekem, az, hogy teljesen egyedül voltam. Úgyhogy nagyon-nagyon filóztam rajta, hogy lefeküdjek-e ott a földre, mert ugyebár ez a nem klasszikus moziterem, hanem csak egy ilyen egyszintes akármi, de végül aztán nem akartam. Hiba volt utólag. Az Iazók Vildal, a kiválasztott kettő, nekem könyvben sem tetszett, már annyira a film se jött be, tulajdonképpen a közönség az mérhetetlenül gáz volt, emlékszem, annyit röhögtek, mögöttem ilyen nagyon idegesítő társaság ült, akik végig pofázták a filmet. Jaj, nem akartam. Pedig még meg is néztem így, azt hiszem, talán a premier napon, mert emlékszem, hogy pár napra rá volt egy műtétem, és mindenképp azelőtt meg akartam nézni, és azt hiszem, talán még egy podcastet is beszúrtunk a kettő közé, de kár volt sietni. Nos, megint jártam a Puskin második emeletén, Szientológia vagy a Hit börtöne című dokumentumfilmet néztem meg. Örültem, hogy van dokumentumfilm a mozikban, úgyhogy éltem a lehetőséggel. És érdekel ez a téma, ez a Szientológia téma, ez mindig is érdekelt. Sokat olvastam róla. Valahogy tényleg lenyűgöznek ezek a szekták, valahogy azt vettem észre, mert így tudni akarom, hogy hogy lehetnek emberek ilyen naivak, hogy bedőlnek ennek. De hát ebből a filmből gyönyörűen lehetett látni, hogy nagyon komoly gépezet van e mögött, és stratégia, úgyhogy sokan vannak olyan naivak, hogy bedőlnek. Kémek hídja, egy nagyon kellemes meglepetés, teljesen izgalmas film. Úgyhogy Tom Hanks és Spielberg valami faszakis filmet összehozott. A tenger szívében, nos, ez nem is volt kérdéses, hogy megnézzem, nagyon szeretem a Moby Dick történetet, és ennek az előzetese is nagyon tetszett, bár a legtöbb ember lehúrogta. A film az olyan felemás, tehát nem teljesen azt nyújtotta, amit várt az ember, de végső soron el voltam rajta, de azért megvan az oka, hogy senki nem beszélt, szerintem 2015. december 31 óta erről a filmről. Ja. Igen, és akkor Star Wars ébredő erő. Abszolút, ahogy látjátok, nem volt nekem sürgős, hogy megnézzem egy hamar. Vagy igen? Vagy hogy indult? Már nem is tudom. 24-től startolt? Nem tudom. Mindegy. Szóval nem is voltak sokan a vetítésen. Mondhatni ráértem. Nem voltam annyira izgatott hetedik részt illetően, de azért ahhoz képest egész korrekt film volt, bár azért a kritikák a történetek kapcsolatban szerintem elég helytállóak. Na, akkor itt jön a 2016-os felhozatal, és akkor megint fordított sorrend. Na nézzük, mire kezdtem az évet. A Visszatérővel. Nos, Oscar jelölt volt, már gyakorlatilag mindenki mondta, hogy legnagyobb esélyes. Nem is volt kérdéses, hogy megnézem. Minél hamarabb, emlékszem, hogy dugig volt a terem, tehát elképesztő mennyiségű ember volt ott. És a film az tetszett végül is. Ja. Az Aljas 8-as, elég hosszú film. Sokan kifogásolták, hogy indokolatlanul hosszú meg minden. Szerintem talán több, mint 3 órás is volt. Nekem kifejezetten tetszett. A jobb Tarantino közé sorolnám. Na, de akkor jöjjön az év egyik legjobbja.
a Creed Apollo fia. Ez a film, ahol utólag talán még bocsánatot is kértem, mert kiröhögtem, hogy ilyen elkeseredett spin-off próbálkozást, hogy Apollo Creednek a fiáról Stallone-t is visszahozva, ugyan már, és ahhoz képest leszakadt a pofám. Nagyon-nagyon jó film volt, és talán négyen voltunk a Korda teremben, tehát abban a 300 fős teremben embertelenül kevesen voltunk, tehát fájt a szívem. A szoba, ezt is Oscar felkészülésből néztem meg, és egy nagyon-nagyon mélyen megérintő film, tényleg érdemes megnézni, fantasztikus színészi alakításokkal, és nem teljesen úgy halad a történet, ahogy várta az ember. Ez is egy másik felében egy tök visszafogott, és egyáltalán nem olyan nyomasztó film, mint amilyennek gondoltam volna. A nagy dobás, hát igen, látni most ennek az Oscar filmek, nagyon szórakoztatóan mutatta be a gazdasági válságot. Nem tudtam mindent követni, de azért jó volt, hogy megpróbálkozott vele, hogy ilyen nagyon egyszerű módszerekkel elmondja, hogy mi a fene történt ott a válság idején, és hát vérlázító volt. Spotlight, ami később az év filmje lett, nagyon jó, izgalmas film az újságírásról, több ilyen lehetne, bárcsak több lenne. Agyas és agyatlan, hú, na, ezt annak podcastben is elmondtam, hogy én nagy Sacha Baron Cohen rajongó vagyok. Ettől a filmtől kicsit tartottam, mert gyanúsan visszafogott volt a promója, az előzetes eset tetszett különösebben. Ez a Cohen Mark Strong páros, ez így nem tudom, nem tűnt túl életképesnek. A filmnek vannak nagyon vicces pillanatai, de végső soron szerintem a leggyengébb Sacha Baron Cohen film. Ugyanakkor egy jelenet miatt szerintem örökre emlékezetes marad. Igen, az elefántos jelenet. Hát nem bírtam felfogni, hogy mit látok itt, és szerintem csináltam majd a 31 éves mozi egyes videó, akkor se lesz olyan jelenet, ami ezt felülmúlja. Hát azt a rohadt, tehát ezt nem hittem, hogy mozikba engedik, és ott szarára öjtük magunkat Freddy nével, és rettentően szégyeltem magam. És egyedül mi nevettünk a teremben, szerintem a többiek azok vagy elájultak, vagy kisétáltak, vagy én nem tudom. Hát igen, és ott szégyeltem magam, hogy anyámat áthívtam, hogy vigyázzon a gyerekre, hogy megnézek egy ilyen elefántos jelenetet, és ezt megtudná, akkor szóba se állna velem. Soha többé. Zootropolis az év legjobb animációs filmje. Nagyon jó története volt, nagyon kreatív, és hát a lajhárok. Igazából ennyi. Momentum. Ez a tipikus, nagyon ritkán van nekem ilyen, hogy moziznék valamit, de nem tudom mit, és gyakorlatilag csak ránézek a plakátra, és akkor legyen ez. Nos, ez pont így volt. Hát egy iszonyat középszerű film. Tehát egy eredeti jelenete, vagy momentuma nincs, hogy így lehessen szóviccezni. Hát egy nagyon low budget kis darab. Nem lehetett rá haragudni, mert látszik, hogy roppantul komolyan veszi magát, és komolyan is szeretné, hogy vegyék, de hát ja, egy ilyen kis dél-afrikai próbálkozás. Egy rettentően, hát hogy is mondjam, enervált Morgan Freeman-nel. Eddie a sas, igazi feel-good film, amivel megvoltak a problémáim, mert szerintem nem volt teljesen méltó az igazi Eddie a sashoz, mert az egész sport témát rettentő felületesen, és hát hogy mondjam, hát kicsit amatőr módon mutatta be. Tehát ilyen gagyin olimpiát még nem nagyon mutattak be. Ez szerintem még a laikusoknak is fel kell, hogy tűnjön. De végsősoron nagyon nem tudtam haragudni a filmre, csak ezt csinálta volna egy kicsit komolyabban is.
sportos részt hurok. Nos, Madarász Isti podcast barátunk miatt nem is volt kérdéses, hogy megnézem, és igazából tökre tetszett a film. Nem mondom, hogy a műfaján belül a legjobb, de teljesen jó és korrekt film magyar piacon, meg aztán pláne pont a héten csináltunk hozzá Madarász Istivel egy audio kommentárt a Filmbarátok csatornára, ami szerintem szenzációs lett, és abból látni, hogy milyen embertelen munkát ölt bele az Isti ebbe a filmbe. Úgyhogy gyakorlatilag csak még jobban tetszik a film utána. Cloverfield Lane 10 szerintem az év filmje volt tavaly, egyébként egy elég gyenge filmje volt szerintem, de ez kimagaslott belőle, sajnos a magyar forgalmazó által elküldött reklám a Voxba nekem nagyon elszúrt a film végét, mert mondhatni elspoilerezte, de ennek ellenére is nagyon tetszett. Tehát roppant izgalmas volt a filmnek a háromnegyede, és nem tudtad, hogy megy tovább. Úgyhogy nagyon kellemes meglepetés volt. Tiszta szívvel, jaj, ez az a jegy, igen. Meg lehet nézni, mi a fene történt ezzel a jeggyel. Nos, ez nem az én vandalizmusom, hanem meg akartam nézni a filmet, emlékszem, hogy pont időben voltam ott, és épp kezdődött volna a film meg minden, és utána a pénztáros nagyon szerencsétlenkedett ott valamivel, és kiderült, hogy nem bírta eltépni a jegyet, mert több ilyen papír így össze volt ragasztva, tehát össze volt illesztve kettőből egy, és pont az illesztésnél volt az én jegyem, és így én késsel kellett kivágnia, és akkor aztán a jegyszedő meg, ja, itt cellux volt egyébként, tehát ezért nem lehetett rendesen letépni, látni is, hogy jobban fénylik. Aztán a jegyszedő nagyon becsületesen megpróbálkozott, hogy letépje, amennyire tudja, de hát a celluxot nem túl egyszerű eltépni. Úgyhogy így alakult. A film meg tetszett. Nem feltétlenül ezt küldtem volna az Oscarba, de egy jó opció volt. Rendes fickók, Gosling, Russell Crowe, nagyon vicces lett, és bár nem volt olyan jó, mint vártam, de az én elvárásaimmal volt kapcsolatos, mert én az év filmjét vártam tőle, és ehhez képest csak az év egyik legjobb filmje lett. Pénzes cápa, nos, ez nagyon szenvedős volt. Sokáig ez volt nálam az év legrosszabbja. Rendkívül kretén története volt, és egyre rosszabb lett. Tehát idő után így úgy éreztem, hülyének néz az a film. Neon Demon, Nicholas Winding Refn-nek az új filmje. Nagyon polgárpukkasztó jelenetekkel itt is. Vizuálisan szenzációs, a történet az ingatag volt. Elment kategória. Annyira nem tudtam utálni, mint sokan, de annyira nem is tudtam szeretni, mint megint mások, úgyhogy én valahol kettő között vagyok. Warcraft a kezdetek... hogy is van itt? Már nem stimmel a dátum, mi? Na igen, erről mondtam, hogy itt a sorrendel valami nem stimmel. Na ezt onnan tudom, hogy... Freddynével szerettem volna megnézni a rendes fickókat, ugyanakkor ő nem ért rá, lemondta utolsó pillanatban, ez volt 27-én, és olyan dühös voltam, hogy most már csak azért is mozizok valamit, úgyhogy megnéztem a Warcraftot, holott tökre nem érdekelt, de úgyis ott volt a küszöbön a százalék filmbarátok előadás mondhatni, ugyanúgy a Lourdes moziban. Úgyhogy felkészülésképp akkor én is megnéztem. És nem volt olyan gáz, mint hittem. Tehát még odáig is elmennék, hogyha jön a második rész, még azt is megnézem, mert már nem tudtam mindent követni a filmben, de el voltam rajta. Ezzel nagyon meglepődtem. A Függetlenség napja feltámadás. Nos, én rohadtul vártam ezt a filmet, és ezzel kb. Egyedül voltam a bolygón. Nagyon szerettem az első Függetlenség napját, most a második az...
Nem kellett volna. Megvoltak a jó pillanatai, de nem. Nem igazán tudott lekötni. Felvizezett karakterek se voltak túl emlékezetesek. A démonok között kettő, nos, erről csak azt hallottam, hogy úristen, beszarsz, ultra félelmetes. A film egyébként nem volt olyan vészes, egy teljesen korrekt mozi volt, de teljes őszintessége el tudom mondani, hogy a film egyszer sem tudott megijeszteni. És tudom, hogy ezzel sokan úgy vannak, hogy úristen, most ne játsz meg magad, tényleg nem tudott megijeszteni a film is. És én csodálkoztam ezen a legjobban. Emlékezz! Ez egy nagyon emlékezetes film. 80 akárhány éves náci vadász emberről szól, és Christopher Plummer játszik benne, borzasztóan jól megírt és feszültséget terjenetek vannak benne, és hát a vége az, nem tudom, azt mondom, az évtized egyik legjobb csattanója, akkor szerintem nem mondok hülyeséget. Csontok és kalpok, ez a film, ami igazából érdekelt, óriási késéssel került be a magyar mozikba, gyakorlatilag mindenki, akit érdekelt, már látta. Én nem láttam, megnéztem, és rohadtul örültem, hogy a moziba láttam, mert nagyon szórakoztató volt. Úgyhogy én mindenkinek ajánlom. Aztán megnéztük a Klán című filmet. Argentin film, egy emberrabló per gyilkos családról. Igaz történet. A történet az baromi érdekesnek hangzott, emiatt is néztem meg, de a film az olyan felemás volt. Tehát, mint hogyha nem tudtak volna mindent kihozni ebből az egészből, úgyhogy végsősorban egy kicsit csalódás volt. A Black Sheep is látta a podcastből, és ő is így volt vele, hogy voltak hiányérzetei. Na, de aztán megnéztem a Zátonyt. Jó, a vége olyan, amilyen, de ennek ellenére a film nekem baromira tetszett. Rohadt izgalmas volt, látványos volt, ilyen jól cápa még nem volt soha meganimálva, mint ebben a filmben. Úgyhogy én nagyon el voltam ezzel a filmmel. Ezzel ellentétben Jason Bourne, annól elresztettem egy béna poént a podcastben, hogy Jason Boring volt. Tényleg baromi unalmas volt ez a film. Az eleje még nagyon jól indult, azzal a görög demonstrációval meg mindennel, de aztán olyan szinten unalmas lett ez a film, hogy a végén az a abszolútan túltolt autós üldözésen tudta feldobni, és el is aludtam a filmen egyébként. És ritka mód nem azért szerintem, mert baromi fáradt voltam, egyszerűen nem tudott lekötni a film. Úgyhogy egy pár percre úgy gondoltam, hogy ez jobb időbefektetés. Vaksötét. Ez viszont baromi jó film. Itthon forgatták, javarészt pokolyan izgalmas film. Palackposta, nos, ez a fácán gyilkosok, vadászok, sose bírom megjegyezni, annak a folytatása. A Q ügyosztály, nehéz szó, ügyosztálynak a filmjei közül szerintem ez a leggyengébb. Megvoltak viszont ennek is a nagyon jó pillanatai, például a vonatos pénzátadás baromi jó volt. Sully, sokkal rosszabb filmet vártam, de végsősoron tetszett, tehát nem tudom elképzelni, hogy hogy tudják ezt vászonra vinni, ezt a mondhatni 3 perces repülőgép incidenset, de sikerült nekik. Ja, és egy jó sztori annó. Basszus, most már gyakorlatilag mindent elmondok a podcaston, úgyhogy ezeknek a videóknak sok értelme nincs is, de hogy is volt? Igen, megérkeztem a moziba egy pár perc késéssel, tehát azt hittem, hogy még az előzetesek mennek, de nem, már a film ment, és csak arra léptem be a terembe, hogy Sully, ki volt írva, hogy Sully, és azt látjuk, hogy vallatják a Sully kapitányt. És aztán nézem a filmet, és olyan 45. perc környékén így rádöbbentem, hogy a rohadt életbe én valószínűleg lekéstem a repülőgép szerencsétlenséget.
pont abban a pár percben, mert a Puskinba szoktak időben kezdeni, hogy a filmnek a csúcspontját lekéstem. És aztán megnyugodtam, hogy szerencsére nem, csak nagyon-nagyon későn mutatják be, tehát ilyen fordított sorrendben, úgyhogy kicsit azért örültem, mert baromi dühös lettem volna, hogy lekésem a film elejét, amit nem szoktam lekésni filmeket, de ott abban az esetben valamiért akármennyire siettem, csak így jött össze. Kút, nagyon jó kis magyar film, rohadt kevesen látták, nem is értem miért. Egy ilyen magyar Tarantino-szerű film. Hét mesterlövész, ettől indokolatlanul paráztam. Persze nem olyan jó, mint a régi, de egy teljesen korrekt popcorn mozi, mikor nem is szoktam popcornozni a moziban. Mélytengeri pokol, ja, mit kell erről mondani? Látványos. Szeretem nézni a Mark Wahlberg filmeket, kivéve a Transformers mostanság, úgyhogy teljesen jó időbefektetés volt. Kubo és a varázshúrok, igen, ezt filmünnepen néztem, nagyon-nagyon jókat hallottam erre a filmre, úgyhogy megnéztem úgy, hogy semmit nem tudtam a filmről, tehát nem tudtam, hogy miről szól, milyen jellegű film egyáltalán, annyit tudtam, hogy stop motion, és látványilag szenzációs, amit itt összehoztak, de a történettel nekem megvoltak a bajaim, bár nem is vagyok egy túl nagy fantasy barát, úgyhogy lehet, hogy velem van a baj, sőt egész biztos, mert azóta is azt hallom, hogy mindenkinek tetszett. Én közepesen voltam ott érte. Kiéhezettek, ugyanakkor egy baromi érdekes, hát ilyen zombi film, tehát kicsit olyasmi, mint a 28 nappal később, de a zombi zsáneren belül végre valahára tudtak valami újat mutatni, és szerintem már csak emiatt is érdemes megnézni. Nagyon jó film. Ennelájk Farkaséknál hát díjat kapott, és a podcastben is nagyon ajánlotta a Black Sheep, úgyhogy megnéztem, és tényleg egy nagyon minimalista film, de sokkal többet tudunk meg így hát a társadalom kritikájuk. Társadalom kritika az nagyon van a filmben, bocsánat, nem tudok fogalmazni, kicsit száraz is a szám. Nagyon jó társadalmi kritika van benne, szociális problémák, hogy hogyan viszonyuljunk a családhoz, és általában nagyon sok önéletrajzi elem is van benne, úgyhogy mindenképpen egy nagyon érdekes film volt. Weasley Party, holy shit, tehát az, ami a film végén van, az hasonló, mint az olyas is agyatlanhoz filmtörténelem, tehát nem tudom, mit szedtek a Seth Rogenék, de vegyenek vissza belőle. Inferno, rettenetes film volt, tényleg, tehát azon kevés filmek egyike, ahol tényleg azt éreztem, hogy én ki akarok menni a teremből, mert ez elpocsékolt idő, de aztán rájövök, hogy ilyet nem csinálok, bár néha tényleg okosabb lenne. Egyszerűen tényleg ez egy nagyon rossz film volt, nem volt izgalmas, zavaros volt, Tom Hanks abszolút már túl öreg ez a szerephez, és látszik is rajta, hogy nem ad bele mindent. Bocsánat, itt le kellett állítani a felvételt, mert betelt a tárhely. Úgyhogy Inferno nagyon nem ajánlom. A könyvelőt gyakorlatilag csak Ben Affleck miatt néztem meg, nem vártam el tőle sokat, és ahhoz képest egy elég ambiciózus film lett, több, mint egy ilyen szimpla akciófilm, úgyhogy kellemes meglepetés volt. Érkezés, ez az év egyik legjobbja szerintem. Végére talán egy kicsit hatásvadász, de nagyon-nagyon tetszett, hogy teljesen másfajta megközelítésből nyúlt hozzá ez a idegen témához. Martfői Rém szerintem az év legjobb mozifilmje, és ezt azért mondom így, mert az év végén volt a Szürke Senkik című első világháborús tévéfilm, az szerintem még ennél is jobb volt.
De nagyon tetszett a Martfűrém, egy nagyon izgalmas thriller. Na, és akkor most jöjjön valami, amire 15 éve kb. Nem volt példa, egy Matrix nyomtatós jegyem volt. Megnéztem, legutoljára az Ideglelés 2-nél kaptam ilyet, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon örültem, hogy végre egyszer kapok egy ilyet, és ehhez nem kell más csinálnom, mint elmenni Székesfehérvárra. Mert ott jártunk, most mondanám azt, hogy nyaraltunk novemberbe, de nem. Hanem volt még szép kártya egyenlegem, aztán gondoltuk, miért ne elmondunk pár napra, és hát moziztunk is. Mindig szoktunk mozizni, ha megyünk valahová. Voltunk hoki meccsen is, és ott van egy nagyon jó bajor étterem Székesfehérváron. Most pont nem jut eszembe a neve, de olyan jó volt, hogy kétszer is ettünk ott. Szóval megnéztük az utolsó emberiget, Mel Gibsonnal egy teljesen korrekt ponyva akciófilm, tök jól el voltunk rajta. És másnap elmentünk még egyszer, az Éjszakai Ragadozókat néztük meg. Nagyon jó film volt. Baromi izgalmas, nagyon sajnálom, hogy az idei Oscaron gyakorlatilag nem kapott semmiféle szerepet, holott nagyon megérdemelte volna. És jó látni, hogy Fehérváron sem tud a Cinema City mit kezdeni az ékezetekkel. Tehát 2017-ben ott tartunk, hogy ez az E betű az azért durva. És ami miatt még nagyon tetszett a fehérvári mozi, hogy ilyen plázába volt, de ilyen, tehát nem volt ilyen külön a mozis részlegnél a pénztár, hanem mondhatni így a pláza folyosóján többé-kevésbé ilyen rettenetes páncélüveg mögött voltak az eladók, és headseten keresztül beszéltek velünk, tehát mintha valami McDrive lett volna, vagy hogy mondják ezeket, hogy drive-in. Nagyon muris volt itt, Budapesten nincs ilyen. Jaj, legendás állatok és megfigyelésük, talán ez a neve. Hát valami szörnyű volt. Messze ez volt a legrosszabb film, amit láttam az évben. Nem, rettentő unalmas volt, fárasztó volt, utáltam minden egyes karaktert. Szörnyű volt. Még az Infernót is alulmúlta, ami nem kis teljesítmény. Na de aztán megnéztük a Cop Mortemet, méghozzá Szőlőskei Gáborral, a filmbarátok tiszteletbeli tagjával, Vox főszerkesztőjével. Tudom, hogy őt is érdekelte ez a magyar remek mű. És hát elképesztő jelenetek vannak ebben a filmben. Tehát tipikus az az egyszer látni kell kategória. Hát nem semmi. És még ez a vacak is jobb volt, mint a legendás állatok. Én ezt mondom. Szövetségesek, nagyon sokan kerülték ezt a filmet, rosszul nézett ki, nem érdekli őket, aki látta, annak se tetszett különösen. Nos, nekem baromira tetszett ez a film. Brad Pitt az tény, hogy baromi gyenge volt ebben a filmben, tehát ilyen rosszul színészkedni, vagy unottan színészkedni, én még nem tudom, láttam-e őt bármikor is, de Cotillard az bravúros volt, ő kicsit kihúzta a Brad Pittet a szarból az alakításával, és nagyon tetszett a történet. Én nagyon tetszett, hogy a film első fele ezzel a merénylettel kapcsolatban Casablanca-ban teljesen más történetet is elmesélt, tehát nem csak az volt, ami az előzetesben ezzel az árulóssal. Úgyhogy, ja, ajánlom megnézésre. Zsivány egyes. Mit mondjak ezzel a filmmel kapcsolatban? Sokkal jobb volt, mint gondoltam. Én lehet, hogy ki is hagytam volna ezt a filmet egyébként, de kaptam rá jegyet, és életem egyik legszörnyűbb mozis megtekintése volt. Erről nem is a film tehetett, nem is a mozi tehetett, egész egyszerűen a helyzet tehetett, hogy
Este 9:30-kor kezdődött. Én gyakorlatilag 8 után már nem szoktam moziba menni, mert korán fekszem. Igen, kicsit nyugdíjas vagyok. Nem szeretem, ha álmos vagyok egy film alatt, és szenvedésé megy át. De hát itt kaptam a jegyet, csak nem tudtam, hogy 9:30-kor kezdődik. Jó, akkor 9:30-kor kezdődik. Ez van. Aztán kiderült, hogy 3D-s a jegy, amit ugyanúgy nem tudtam, és rühellem a 3D-t. Úgyhogy jó, akkor ezt is megnézem. Ugyanakkor, ami a legrosszabb tényező az egésszel kapcsolatban, hogy ekkor volt itt a családunkban a hányós, fosós vírus, és ekkor a gyerek már hányt, és talán a Freddy-né is már hányt ekkor, és nagyon rossz lelkiismeretem volt, hogy ott hagyom őket, de hát mondták, hogy menjek, jó, oké. És elkapott engem is. És már amikor elindultam a filmre, már éreztem, hogy a hasammal valami nem stimmel. Hány ingerem volt, de jó, mindegy, biztos valami rosszat ettem, csak nem kaptam el tőlük. És gyakorlatilag az egész film alatt azon voltam, hogy ne dobjam ki a tarcsot, és rohadtul befolyásolta a filmnézésemet. Gyakorlatilag olyan negyed egyre hazaértem, és az volt az első, hogy hánytam. Úgyhogy életem egyik legrosszabb éjszakáját köszönhetem ennek a remek vírusnak. És ezzel nem vagyok egyedül, mert gyakorlatilag mindenki végigment, ahogy hallottam. Na, Kalifornia ajánlom. Ezt még nagyon gyorsan meg akartam nézni, mielőtt felvettük az évösszegző podcastet, és ritka filmek egyike, hogy nagyon kevesen múlt, hogy nem néztem meg még egyszer, mert Freddy-nivel is meg akartam nézni, mert ő nem jött velem. Nagyon kellemes film. Az elején kicsit féltem, mert nem vagyok egy musical barát, és az a autópályás rész akármennyire zseniálisan lett leforgatva, egysnittes, bámulatos, de kicsit olyan nagyon random volt, tehát nem szeretem ezt, amikor mindenki elkezd táncikálni, ezért nem nézek Bollywood filmeket, de ez a film egyébként egy nagyon jó átmenet, tehát sokkal kevesebb zenés betét van benne, mint gondoltam, a legtöbb még ennek ennyire is működik, úgyhogy én nagyon élveztem ezt a filmet, pedig, ismétlem, nem vagyok musical barát. Aztán az év végén megnéztem Teljesen idegeneket, ez az olasz film, ami azóta is hát óriási közönség siker. Tehát abban, hogy látni decemberben rajtolt a mozikban, és még most is rengeteg mozi adja. Napi többször. Mert valahogy ez is az a tipikus szájhagyomány útján terjedő film. Miről is szól, gyakorlatilag pár mondatban elmondom, hogy baráti társaság összegyűlik, és egy játékot játszanak, hogy az este alatt, a vacsora alatt mindenki, aki kap hívást, vagy SMS-t, azt vagy kihangosítva kell lebonyolítsa, vagy mindent felolvas. És hát kicsit elfajulnak a dolgok. Úgyhogy gyakorlatilag ez az alapötlet, ami moziba vitt. A film egyébként jó, de néha kicsit nagyon forgatókönyvszagú, tehát kicsit nagyon skriptelt fordulatok vannak benne, ez egy kicsit úgy visszavertek volna belőle, de azért megéri megnézni. Nos, az idei év első mozizásom a Fegyvertelen katona volt, és azért néztem a Cinema City-be, mert rohadt kevés mozi adta. És ami adta, az is teljesen lehetetlen időpontokban. Úgyhogy kénytelen voltam ide menni. A film egyébként tetszett, de ez a pátosz, meg a vallási háttér szerintem egy kicsit agyonnyomta a filmet. Tehát amennyire jó volt, hogy Mel Gibson rendezte, mert a háborús részek azok embertelenül mennek neki, ezt már nem először bizonyítja, de a többi az, nem tudom, Andrew Garfield sem volt szerintem jó a filmben. Oscar jelölés szerintem teljesen érthetetlen.
Egy jóval szimpatikusabb film volt a Számolás joga, amit azóta is sokan néznek és sokan szeretnek. Egy nagyon érdekes története van ezekkel a fekete NASA tudósokkal. Végre egy olyan fajta történet az űrprogrammal kapcsolatban, ami még nincs kivesézve. Nem volt róla film. Úgyhogy egy nagyon érdekes igaz történet, remek színészi alakításokkal, meg jó humorral. Anno azt mondtam róla, hogy egy feel good film a rasszizmusról, és ez szerintem mindent elmond. Utazók, az képest, hogy hányan fikázták meg, hogy nyálas, meg minden, szerintem teljesen jó volt. Végére egy kicsit átment ilyen science fiction Titanicba, de nagyon tetszett, hogy milyen gondolatok voltak a filmben, és meg vicces is volt, főleg az első fele. Úgyhogy ajánlom megnézésre. Az Éjszaka törvényét ugyanakkor nem. Én nagyon szeretem a gangster filmeket, de Ben Affleck ezzel a filmmel sajnos nagyon mellé nyúlt. Egyszer akart 25 történetet elmesélni, és ennek csak az lett a vége, hogy egyiket sem meséli el rendesen, mert mindegyikre jut 5 perc, pedig a Ku Klux Klan és a szesztilalom szerintem egy nagyon érdekes téma lett volna önálló filmnek. Alapító Michael Keaton bravúros a filmben, tök izgalmas ez az alaptörténet, úgyhogy ez is egy kellemes film arról, hogy hogyan keletkezett a McDonald's franchise, mint amilyennek ismerjük ma. Jackie a filmmel közepesen voltam megelégedve, sajnos szerintem a film nem nagyon tudta elmondani, hogy mit szeretne. Ugyanakkor Natalie Portman az fantasztikusan játszotta Jackie Kennedy-t. Nagyon meglepődtem, hogy nem ő nyerte végül az Oscart. Holdfény, ez a film, amit ugyanúgy Oscar miatt néztem meg elsősorban, és nem bántam meg, tehát nekem tetszett a film, a vége felé egy kicsit azért elhúzódik, és laposabb lesz, de megvannak a nagyon, nagyon jó pillanatai. És ebben a teremben voltam először szerintem, tehát a művészmoziba valahogy egyre többször járok, mert látni is, hogy nem tudom, tehát valahogy ott játsszák mindig jól a filmeket, amik érdekelnek. Úgyhogy ebben a huszárik teremben most voltam először, és meg is lepődtem, hogy van itt még terem, ahol még nem voltam. John Wick 2, hát nagyon szerettem az első John Wick filmet, a második az szerintem nagyon túltolja dolgokat, mert azt hitte, hogy ami az elsőben bejött, és mindenki szereti, akkor rakjunk bele még többet abból, és akkor még jobban fogják szeretni, hát ez nem így működik, sajnos. Tehát itt ezt a bérgyilkos kódexes dolgot szerintem már borzasztóan túltolták. Tehát amikor már gyakorlatilag több a bérgyilkos egy városban, mint rendes lakos, akkor már egy kicsit az észrevették volna magukat. Az akciók jók, de szerintem minden tekintetben, még az akció tekintetében is jobb volt az első. Régi város, hát elég gyomorforgató film. Hát nem lesz tőle boldog nézés közben, mert nagyon nyomasztó jelenetek is vannak benne, de nagyon jók a színészi alakítások, tehát Casey Affleck ebben a filmben attól ilyen zseniális, hogy sokan mondják, vagy mondhatnák, nem tudom, hogy mondták-e, de biztosan van, aki mondta, hogy de hát ez miért Oscar szerep, hogy egész végig csak ugyanúgy beszél, így ilyen vontatottan, és mint hogyha semmi nem érdekelni. De ennek megvan az oka a filmen, tehát aki ezt kifogásolja, hogy miért ilyen, az nem értette a filmet. Tehát egy nagyon nyomasztó film, de néha kell ilyet is nézni szerintem. Na, és akkor jön a mai filmem. Ma voltam itt, megnéztem a Konga koponya szigetét. Hú, gyerekek! Tehát a film egyébként jó, erről hamarosan beszélünk is a podcastben, én tök jól el voltam vele, de hogy felcseszett ez a film, pontosabban a mozi, ezt még hadd mondjam el. Tehát aki ismeri a Lourdes mozit, az tudja, hogy ott a büfé meg a jegypénztár az egybe van, és oda megyek,
13 óra 50-kor odaérek, hát mondom 10 perc, bőven elég. Siettem oda a munkából, még hamarabb is elmentem. Öten állnak a sorban, öt ember a két pénztáros volt, alias büfés, és mindkét embernél 5-5. Hát mondom, ez a semmi gond. Simán beérek. Majdnem lekéstem a filmet, mert oda mindenki, és tényleg mindenki zabálni ment. És minden egyes rohadt nacho kiadás legalább másfél perc volt per fő. Sőt, több is, mert aztán cserélgetni kellett, és milyen üdítő, meg izé, és mindenki. Olyan emberek voltak ott, hogy kb. A nacho kéne legyen az utolsó, amit ennie kéne az egészségére gondolva, nem. Zabáltak is, és kivárták. Látszott, hogy rohadtul leszarják, hogy milyen filmre mennek, mert nem is siettek, valószínűleg egy fél óra volt még a kezdésig, én meg ott nyomorogtam, hogy basszus, lekésem a filmet, azért mindegyik a rohadt nachózát kéri. Úristen, aki a nachót beengedte a moziba, őrület. És most lehet, hogy én vagyok itt megint a nyugger felfogású, de mondja már el nekem valaki, hogy egy olyan dolog, amit dippelni kell, és egy tálcám van, hogy bármikor kipotyog minden, hogy gondolja valaki is, hogy egy jó ötlet egy sötét moziterembe vinni. Tehát ez olyan szinten baromság az én szemembe, és ők mondják, hogy hát ez hozzátartozik, nem tartozik hozzá. Én személy szerint még a popcornt is kivinném onnan, de hát annak kicsi kívül nagyobb hagyománya van, de ezek a rohadt nachók őrület, és mindegyik nachót kért. Úgyhogy épp, hogy beértem a film elejére, tehát már a Dolby-s reklám ment, és utána meg kezdődött is a filmére beértem. Úgyhogy nem voltam túl boldog. Nem tudom, ez az átlagos dolog-e, ott nem megyek túl gyakran a Lourdes-ba. Pedig szeretek oda menni, mert ott mindig alig vannak. De. Ja, és egy lifehack, gyerekek. Mit néztem legutóbb? Igen. Régi város. A régi város alatt jöttem rá, hogy a Chaplin teremben, ha a sor szélére ülsz, akkor az előtted lévő sor, előtted lévő székének a karfájára simán rárakhatod úgy a lábadat, mindkét lábadat, mert pont így, tehát nem pont előtted van, hanem egy kicsit balra. Úgy rá tudod rakni a két lábadat, hogy nem piszkítasz semmit, és hát nem is zavarod senkit, ha nem ülött senki, tehát ott alig voltak a teremben, úgyhogy én ezt rájöttem, és nagyon kellemes volt egyszer feltett lábbal nézni, úgyhogy ismétlem nem koszoltam semmit, mert ott fa karfa volt ott a szélén, úgyhogy meg lehet nyugodni. Úgyhogy ha mostantól cseppintenebe mentek, kipróbálhatjátok. Na, ez lett volna az újabb kis videóm, 21 évnyi mozi egy, találkozunk 2 év múlva valószínűleg.